A Felső-Duna melléki természetvédelmi speciális rezervátumban vagyunk, az Apatini réten, ahol a Duna árterületén több láp, tavacska, mellékág, holtág, csatorna található. Ez egy 3200 hektáros víztükör, amely optimális a horgászatra, ezért is van itt több mint 3000 aktív sporthorgász, ami a Duna víztani jellegzetessége, hogy a vízszint sűrűn ingadozik, és ez a legnagyobb kihatással van a halállományra, ami a leglényegesebb a vízszint magassága, ettől függ, hogy mennyi víz tartódik vissza, valamint halmozódik fel a Duna árterületén, mivel hirtelen a vízszint megapadt, leapadt, ezért szükséges volt a Vajdaság erdei halőrszolgálatának a beavatkozása. Amint látják, az apró halivadékot hálóval megfogjuk, egy hordozható víztartályba tesszük, és a halivadékot áthelyezzük a Dunába, így a halivadékot megmentjük. Több 100 kg halivadékot fogunk ezzel az akcióval megmenteni. Hasonló akciót hajtottunk végre múlt héten az Óbédi lápon, ma az Apatini réten, a napokban a Kaboli Péterváradi speciális rezervátumban is meg fogjuk tenni, és folytatni fogjuk ezeket az akciókat a nyár folyamán.